Sziasztok, jó esét, üdvözöllek benneteket, én Ember Nord vagyok, ez pedig a legújabb semleges térfél vlog, innen a MOL Arena Sóstótól, ahol ma a videótól Kispesti Honvéd mérkőzést fogjuk majd megtekinteni. Mint látjátok, a csapat rózsaszín háttérrel, illetve a stadion rózsaszín háttérrel jelenik meg a mögöttünk, ennek az az oka, hogy a csapat csatlakozott a Merák elleni küzdelem hónapjához, és ezért mindenképpen kitüntetik ezt a stadionon is, ez egy nagyszerű dolog, én mindenképpen egyetértek azzal, hogy a klub csatlakozott ez a törekvéshez, ehhez a, hogy is mondjam, nektek összefogáshoz, egy nagyszerű dolog. Térjünk vissza a mérkőzésre, ma a videóton kettő csatára fog felállni, Kodro és Zizivadze lesz elő a két ékünk, illetve hátul is visszatér Fiola, úgyhogy szerintem egy elég jó csapattal állunk föl, Makarenko is lesz, Petriák is lesz, tehát tényleg egy jó csapat lesz, Kovács Dani lesz majd a kapusunk, úgyhogy egy relatív tök jó csapattal állunk ki, én úgy érzem mindenképpen a győzelem megszerzése ma a cél, és úgy gondolom, hogy a vezetőedző is ennek a felfogásnak a tudatában tette fel a mai kezdőt, hogy megszerezzük a három pontot, hiszen a Ferencváros már vereséget szenvedett ugye az Alegerszeg ellen a Grupom Arénába, úgyhogy a testvér csapatok rangadóját ott az Alegerszeg nyerte, és ezzel most lesz, hozhatunk, adott egy esélyt, hogy hozhassunk a Fradin egy pár pontot, ez is izgalmasabbá téve a bajnokságot. Úgyhogy meglátjuk majd, hogy alakul. Ha nem tettétek meg, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok be a harangot, hogy az összes többi videóról is kapjatok majd értesítést, és hát jó szórakozást kívánok nektek az előttünk álló időszakhoz. És a legfontosabb, nyilván az én szemszögemből, hajrá videóton, gyertek, tartsatok velem! Yeah!
megszerezte a videótól a vezetést a 26. percben, Butu Zivzivácsa tekert a kapuba. Látszok le a kalappal, ezt eltalálta, azt kell, hogy mondanom. Grúz fiatalember, Butu ezt nagyon eltekerte, úgyhogy Zivzivácsa góljával 1-0-ra vezet a videóton. Egyébként addig nem nagyon volt esemény a mérkőzésen, egy-egy lehetőség volt mindkét oldalon, illetve egy leszkapufát lőtt a Honvéd balog révén. Kámlák legyen egyébként a videóton, úgyhogy Dárdai nála a labda, és valószínűleg szöblet lesz, úgyhogy 1-0, jön a Féd a második része, meglátjuk a videótól tudja növelni az előnyét, vagy marad ez, esetleg a Honvéd gólt, meglátjuk, de én úgy érzem a Vidi most jobban játszik egyelőre. Fél időben az állás, 1-0-ra vezet a videóton a Honvéd ellen. Hát, hogy is mondjam, végre vannak támadások, vannak lehetőségek. Volt egy időszak, amikor kicsit jobban játszottunk, mint a Honvéd érezhetően. Itt érkezett a gól is, utána pedig úgy éreztem, hogy talán meg is rúghattuk volna a másodikat, de sajnos nem sikerült, úgyhogy nem sokára érkezik a folytatás és a második félidő. A Honvédtól mindenképpen több kell. Tehát abszolút látszik, hogy a Honvédot szerintem le tudjuk menni nagyjából a pályára, a védelem szerintem tök jó megoldja hátul a dolgokat. Kovács Danynak nagyon nagy védést nem is kell bemutatnia. Ellenben a túloldalon azért több nagy lehetőségünk is volt, úgyhogy meglátjuk, mit hoz a folytatás. Én bízom benne, hogy előbb érkezik a második Vidi gól, mint a Honvédnak az egyenlőtt a találata. Meglátjuk, hogy hogyan fog alakulni. Nem tudom, hogy ti hogy láttátok az első fél időt. Egyetértetek-e azzal, amit én mondok, vagy esetleg másról a véleményetek. Szóval hamarosan következik a folytatás, és ők meglátjuk, hogy lesznek a cserék. Én lehet a Csobotot behoznám a második fél, a második felére például, mert azért rég láttuk, illetve mindenképpen a Heistert is behoznám, hogyha ha úgy alakul. Szóval meglátjuk majd, hogy mi lesz, hogy alakul a mérkőzés további része. Én egyelőre abszolút úgy érzem, hogy jól játszik a csapat, végre gólt is sikerült szereznünk, úgyhogy bízunk abban, hogy a folytatás hasonlóan alakul, és hogy a Ziram is egy picit jobb lesz, jobban felpörög, mert egy kicsit langyosnak érzem a mesnek a sebességét, de még van 45 perc, szóval lehet ez még tök jó is, úgyhogy tartsd fel a következő 45 perces intervallumra, ami ugye a játékidőt illeti. Itt a vlogban aztán majd meglátjuk, hogy alakul. Azért továbbra is hajrá, Vidi!
mérkőzés 70. percében vagyunk, az állás 2-re lesz a videóton. Petriák gyönyörű góljára, a Batiknak volt egy válasz, amelyet megvideóztak. Két perc videózás után végül is a játékosítő megadta a gólját a Honvédnak, így mondjuk most 2-1. Most egy csere is történt a videótonnál. Most ez a Petriák nagyon durva görcsöt kaphatott, még mindig nyújtják, és a helyére érkezett Fulsó Vangója. Egyébként közben a Honvéd is már három játékos cserélt be, már a Zsótér is a pályán van, illetve úgy láttam, hogy érkezett Bánterics is, ha minden igaz, tehát több változtatás történt a Honvédnál, mint a Videótonnál, de jelenleg az állás 2-1, a Honvéd most egy picit jobban támad, sőt, egy óriási lehetőséget lóttak fölé, jól látom, talán Zsótér volt, egy nagy egyenlítős lehetőség volt, tehát 2-1 a Videótonnak a 71. percben. Meglátjuk, úgyhogy alakul a mérkőzés, a második fél, de abszolút jobb, mint az első. Úgyhogy reméljük, a folytatás is így alakul, én bízom benne, hogy sikerül itthon tartanunk a 3 pontot. Érkezik szappanó, soppá! Érez Toki! Vissza lehet jön, érez Toki!
letért a mérkőzés, a videóton pedig 2-1 arányban megverte a kispesti Honvéd csapatát. Rögtön a Honvédnak a második félidőben egy tök jó játéka rukkoltak elő, ám ez sajnos kevés volt arra, hogy ponttal távozhassanak innen a Mol Arena Sóstóból. A videóton pedig végre itthon tartotta 3 pontot, és úgy érzem a második félidőben nagyszerű játéka rukkolt elő, helyzetek, zicserek voltak, tényleg jól járattuk a labdát. Bár hátul volt egy kis megingás, de összességében úgy gondolom, hogy ez a mérkőzés végre egy jó fotballt hozó második félidővel rendelkező mérkőzés volt. Láthattak a nézők szép gólokat, ugye Budu Zizivadze gólja az első félidőben, ti is láthattátok a vlogban, gyönyörűen eltekerte a hosszúba. Szépen, magasan, gyönyörű volt, tényleg én ügyeltem Szaponosnak, sok esélye nem volt ennél a helyzetnél. Majd ugye a második félidőben Kenan Kodró fantasztikus gólpasszát lőtte be, ugye Ivan Petriák, amivel szintén kapus rajta volt, bele is tudott érni már, de nem tudta kitolni, és így lett 2-0. Ugye ezután a Honvéd nem sokkal később tudott szépíteni, 2-1 lett az állás, ugye Batik fejese után, majd a végén egyébként a Honvédnak volt még egy lehetősége, amiből lett is egy gól a 90. perc környékén, ám ezt lesz miatt nem adta meg a játékvezető, így 2-1-re tudott nyerni a videóton csapata, én úgy érzem megérdemelten nyerték meg ezt a mérkőzést. Úgyhogy nagyon boldog vagyok, nagyon örülök neki, hogy végre sikerült a 3 pontot itthon tartanunk, és sikerült zárkóznunk az élvonalban, ugye a tabella élbolyban tartozó csapatokhoz, ugye gondolok itt a Kisvárdára, illetve a Ferencvárosra, úgyhogy abszolút úgy érzem, hogy jól helyt állt a csapat. Úgyhogy ennyi lett volna a mai vlog, köszönöm szépen, hogy ha megnéztétek. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, ha nem tettétek meg, iratkozzatok fel a csatornára, illetve bármilyen hozzászólásotok van, várom őket a komment szekcióba. Találkozunk a következő mérkőzésen is, ami terveim szerint az Újpest elleni idegenbeli találkozó lesz, illetve a forduló kibeszélőkben minden egyes hétfőn, ahol megbeszéljük az aktuális fordulóban való történéseket, illetve aktualitásokat, érdekességeket. Még egyszer köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, hogy velem tartottatok, remélem jól szórakoztatok, és hát tudjátok nálam, hogy mindig, hajrá Videóton, hajrá Magyar Foci, találkozunk legközelebb is. Sziasztok, jó éjszakát kívánok innen, a Mol Arena Sóstótól. Sziasztok!